Sziasztok! Ha fogyásról van szó, mindenki gyors és természetes eredményeket szeretne. Ebben a videóban bemutatom a Diet fogyókúra csetteket, amelyek 2026-ban Magyarországon nagy népszerűségnek örvendenek. És a legjobb hír: COD rendelés, vagyis utánvétes fizetés, csak 8900 magyar forint. Ugye ismerős, amikor diétázol, de az étvágyad nem csökken, vagy az anyagcseréd lassú? Ezért sokan keresnek természetes enzimeket, amelyek segítenek gyorsabb eredményeket elérni. Diet csettek titka a természetes enzimek és növényi kivonatok. Ananász, bromelain, segíti a zsírbontást és javítja az emésztést. Papaja, papain, támogatja a fehérje és zsírlebontást, csökkenti az étvágyat. Kumkat, gyorsabb teltségérzet, stabil vércukorszint. Marakuja, passió gyümölcs, polifenolok, bélműködés támogatása. Zöld tea, fokozza a termogenezist, energiává alakítja a zsírt. B6 vitamin, segíti az anyagcserét, energiát ad. Fontos, a Diet nem csodaszert ígér, hanem támogatást ad. Ha egészséges étrenddel és mozgással kombinálod, sokkal könnyebb lesz elérni a céljaidat. Magyar vásárlók szerint a Diet könnyen használható. Csak 20 csepp 100 ml vízben, napi 1-2 alkalommal. Gyorsan beépíthető a mindennapi rutinba, és sokan számolnak be jobb emésztésről és több energiáról. Ha szeretnéd kipróbálni, most COD rendelés elérhető Magyarországon, csak 8900 magyar forint. Link a leírásban. Kattints, rendeld meg utánvéttel, és kezd el a változást még ma!